A tavalyi esztendő volt az első, amikor emelkedett a lakosság száma a völcségi településen, aminek eredményeként teltházzal működik a Magyar Falu Programból felújított óvoda, és 116 kisdiák tanul a helyi általános iskolában. Így aztán szó nincs arról, hogy be kéne zárni bármilyen oktatási intézményt, sőt a tervek között egy bölcsöde megépítése is szerepel. Szerettük volna az óvodához hozzáépíteni, de kicsi a hely az udvaron a bölcsöde hozzáépítéséhez, ezért most újra tervezzük, hogy hova lehetne egy bölcsödét létrehozni a településen, erre is lenne igény. Egyelőre nincs véglegesen kijelölt hely, de az elképzelések között van a régi kocsma épülete is, mely kihasználatlanul áll és az önkormányzat tulajdonában van. A betelepedési folyamat azt is eredményezi, hogy szinte nincs eladóház a településen, ugyanakkor a jövőbeni tervek a lakók komfortérzetének növelését célozzák. Az idei évben megvalósult még a Perccel utcának egy 207 méteres szakaszának a felújítása. Az iskolatéren az iskolától a könyvtárig járda felújítás valósult, meg térköves járda készült, ami a mozgáskorlátozottaknak is jó, mert a benne található lépcsők kikerültek, és most végig térköves egyenes járda van. A települési vízrendezés tekintetében kész projekttel bírnak Cikón, és rövidesen a kivitelezés is megindulhat.